Ez a videó az abszolút kezdőknek készült. Szeretném megmutatni, hogy hogy tartsd a fonalat, hogy fogd a horgolótűt, és hogyan készítsd el a kezdő láncszemedet. Kezdjünk is hozzá. Ha jobbkezes vagy, a fonalat a bal kezedben fogod tartani. Megmutatom, hogy. Ez lesz a végeredmény. Talán első körben egyszerűbb, ha leteszed a fonalat az asztalra, rárakod az ujjaidat, majd megfogod a fonalat, és oly módon helyezed el, hogy a fonal a kis ujjad alatt, a gyűrűs ujjad fölött, középső ujjad alatt, illetve a mutató ujjad fölött szaladjon. Az tőled függ, hogy egyszer, vagy kétszer fogod-e körbecsavarni a mutató ujjad között. Próbáld ki így is, úgy is. Ez igazából a munkádnak a szorosságát változtatja meg, illetve ha csak így van a fonal a kezed körül, ujjaid körül, akkor könnyebben szalad a fonal, és ezáltal egy kicsit lazább is lesz a munkád. Próbáld ki, neked mi a jobb, mi az, ami jobban bejön. Tehát még egyszer megmutatom. Kisúly fölött, kisúly alatt, gyűrűsúly fölött, középső ujj alatt, mutató ujj fölött, egyszer vagy kétszer átcsavarva. Fordítsd el a kezedet, és a középső és hüvelykujjaddal fogd meg a fonalat. Így fogod tartani a fonalat. A horgolótű azt így fogod tartani. Hüvelykujj, mutatóujj, illetve a középső ujj az, ami igazából fog, a többi, a gyűrűs és kisujj csak rátart a horgolótűre. Lesz olyan alkalom, amikor például az egyráhajtásos, kétráhajtásos pálcát csinálod, hogy a mutatóujjaddal rá fogsz majd fogni a fonalra, hogy ne csúszson le a horgolótűről, tehát akkor nagyobb szerepet kap a középső ujjad. Tehát így fogod tartani, és akkor kezdjük is el a kezdő láncszemmel. Ugye a középső és hüvelykujjad között van a fonal, megfogod a jobb kezeddel, és egy karikát készítesz. Így módon, majd a karika alját, ahol összeér a fonal, megfogod a hüvelykujjaddal. A horgolótűt átdugod a karikán, majd a horgolótűt a fonal alá helyezed, majd fölé, és beakasztod a fonalba a horgolótű tetejét. Áthúzod a karikán, majd még egyszer megismétled, fonal alá, fonal fölé kerül a horgolótű, beakasztod a fonalba, áthúzod a hurkon, amit előzőleg csináltál, majd elengeded a karikát, és meghúzod a fonal végét. És ezzel kész van a kezdő láncszemed. Még egyszer megmutatom. Jobb kezeddel egy karikát hozol létre, hüvelykujjaddal ráfogsz, horgolótűt átdugod a karikán, fonal alá, majd fölé kerül a horgolótű, beakasztod a fonalat és áthúzod a karikán, így egy horog képződik a horgolótűdön, megismétled a folyamatot, fonal alá, majd fölé kerül a horgolótű, beakasztod a fonalat, és áthúzod még egyszer a hurkon, elengeded a karikát, és ezt a végét a fonalnak meghúzod, és kész is van a kezdő láncszemed.